a olyan gondolatokat hozott fel bennem az Úr, hogy szükség van arra, hogy mindenki tudja azt, hogy miért kell bemerítkezni. Miért fontos ez? Mit gondol Jézus erről? Mit gondolt az Atya erről? És ezek a gondolatok úgy foglalkoznak bennem, hogy miért kell ez? Miért van erre szükség? Jó? Gondolatba szeretnék a Máté evangéliumába menni, és hogyha van Bibliátok, akkor nyissátok ki, ha nincs, akkor legyen Bibliátok. Nagyon-nagyon fontos. Máté evangéliumának a 3. részéhez nyissuk meg a Bibliánk. A 14-es verstől olvasom az igét. Máté evangéliuma 3. rész, 14-es verstől olvasom az igét. János azonban visszatartja vala őt, mondván, nékem kell általad megkeresztelkednem, és te jössz én hozzám. Ennyi üzenet van az igéből a szívemben, és ebből adta az Úr, hogy beszéljek hozzátok, hogy Jézus Krisztus, ő szent volt. Ő egy olyan valaki volt, aki otthagyta a menny dicsőségét, és alászállott, hogy ő neked és nekem bizonyságot tegyen az életről. Jézus nem csak azért jött, hogy az emberek legyen, amiről beszéljenek, hogy mi tudjuk azt, hogy eljött és beszélünk róla, hanem összekötötte a mennyet a földdel. Összekötötte a te szívedet az Atyával. Összekötötte a szívünket a testvéreknek egymással. Innen vannak a gyülekezetek, innen van az, hogy testvérek vagyunk. Bizonyára van közöttetek olyan, aki gondolkodott azért, hogy miért vagyunk testvérek. Itt ma mindenről szó volt, amiről én ma akarok beszélni nektek. Mindenki valamilyen szinten, akik szolgáltak, valamilyen kis részt megemlítettek belőle. Lehet, hogy pont azért ne beszéljek olyan sokáig. De hiszem azt, hogy ezért mondtam, üzenet van a szívünkbe. Üzenet van minden testvérem szívébe. Tehát nagyon élveztem itt ma a szolgálatokat, dicsőség az Úrnak. Azt mondja Jézus, hogy én eljöttem ide hozzá, tehát Keresztelő János, aki akkor merítette be az embereket, akkor azért mentek az emberek oda, mert Keresztelő János hirdette az evangéliumot. Mind ahogy ma hirdetik az evangéliumot, és hirdessük az evangéliumot. Térjetek meg, és kiáltotta, tudjátok, hogy minden embernek meg kell térni, keresztelkedjetek meg, és így tudunk megújulni. Miért kellett megkeresztelkedni? Mit jelent az, hogy megkeresztelkedni? Bemerítkezni, más szóval. Mit is jelképez ez magába? Hiszen ugyan az egyházak mondják azt, hogy hát mi már el voltunk, és megkeresztelt minket a pap, és megkeresztelt bennünket a keresztszülők, és ott voltak, és megtörténtek ezek a dolgok. Szeretném, hogyha tudnád, hogy a nagy egyházak is, a katolikus egyházak is, most nem szeretik ugye az egyházakról beszélni, mert nem ez a célunk. Beszéltem egyszer egy ilyen lelkésszel, és ő azt mondta nekem, hogy valamikor őnáluk is így volt, hogy akkor, mikor már megérett rá az ember, és kimondott dolgokat, akkor merítették be az embereket. Csak akkorjában túl sok volt a csecsemő halál, és ezért úgy gondolták, hogy nehogy véletlenül a pokolba kerüljenek ezek a gyerekek, legyenek megkeresztelve, mert anélkül nem lehet bemenni az Isten országába. És ez egy téves gondolat volt én szívem szerint, mert Jézus Krisztus, mikor 30 éves volt, akkor ment bemerítkezni. Miért nem merítkezett be akkor, mikor? Miért nem keresztelték meg őt is? Bemutassuk az Istennek az emberek, a gyerekeket. Tudod, hogy miért? Azért, mert az a gyerek még nem tudja, hogy mit vállal, akkor, mikor megkeresztelik. Bevisszük a templomba, és elmondjuk helyette, hiszel az Istenbe, a keresztülők kimondják, igen, hiszünk. Igaz? Az a gyerek tudott valamit? Hogy nő fel az a gyerek? Hát meg van keresztelve. Hát ő egy egyháznak a tagja, és akkor utána meg kezdődik a bűn, kezdődnek a dolgok, és egyszerűen kifelé a világ felé. Pont ezért van, hogy az emberek, amikor megtérnek, térjetek meg, és keresztelkedjetek meg. Nem véletlenül van az ige, nem lehet megfordítani a kettőt, hogy keresztelkedjetek meg, és térjetek meg, hanem térjetek meg, és keresztelkedjetek meg. Dicsőség az Istennek. Tehát megtéretlen szívvel nem tudunk bemerítkezni, nem tudunk megkeresztelkedni. Akkor miért kérdezik azt, nem tudom, hogy láttatok, hogy már ilyen többen vagytok, akik már láttatok, akik beismerítkeztetek, már dicsőség az Úrnak, hogy megkérdezzük ott,
hogy meddig akarod szolgálni az Urat, hogy miért szeretnél megkeresztelkedni. És ott vannak válaszok, figyeljétek, és ott voltatok, hogy te kimondod a te szavaid alapján, hogy te megvallottad ezt, hogy te akarod, és te tisztában vagy a dolgokkal, és akkor így bemerítünk téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentlélek nevében. A te hited megvallása alapján. Ez nagyon fontos, mert hogyha nekem nincs hitem, akkor mibe merítettek engem be? Miért? Mibe merítettek be engem? Akkor lettem egy vizes valaki. Jó, megáztattak, és megfürödtem, és kijöttem. Nagyon fontos, hogy az emberek, figyeljetek, nagyon komoly dolgokat hozott fel az Isten a szívemben, lehet, hogy nem lesz időm elmondani, de vegyük nagyon komolyan, hogy vannak emberek, akik úgy gondolják, hogy figyelj, csak én is megmártózom abba a vízben, mit kell ezért csinálni, vagy mi ez a feladatom hozzá, semmi gond, hát ugyan már, hát láttam, ez egy szép alkalom, még sütnek is, meg főznek is, ottan bográcsot is főznek, hát mit többen, mert én is felveszem azt a ruhát, hát mit kell csinálni azért? Semmit, ugye? Nagyon fontos, hogy a megtért szív. És hogyan lehet megtérni? Mit jelent az, hogy megtérek? Na hát akkor, mikor aztán teljesen szent leszek. Igaz? Jézus Krisztus pont ezért jött el. Pont azt akarta Jézus neked elmondani, hogy a te szívedben, Jeremiás azt írja az igében, hogy a te szívedből, az emberi szívből semmi jó nem származik. Na most lehet megbotránkozni, hogy neked egy olyan szíved van, amiből semmi jó nem jön ki. Semmi jó. De Isten azt mondja, hogy adok nektek hússzívet. Isten, mikor kicseréli a te szívedet, és elkezdesz megújulni, megtérni, hogy a testvérnénk mondta, hogy egyszerűen ott van a készség, hogy szeretne lopni, mert ezt megszokta, de azt mondja, nem. Nem, mert én ebből megtértem. Ez a megtérés. Eddig ezt tettem, erre haladtam, és megtérek azt jelenti, hogy most megfordulok, és errefelé haladok. Eddig arrafelé haladtam, most meg errefelé fogok jönni, és teljes megújult szívvel. És ettől nem félni kell, hanem minél hamarabb bátorítalak benneteket, hogy ezt tegyük meg. Mert az életedről van szó. Ha emberek tehetnék, a milliómos és a jómódú emberek, ha lehetne megvásárolni ezt az életet, amit Jézus felkínált neked és nekem, megvásárolnák. Mennyi pénz? Tessék! Ingyen van. Ingyen és kegyelemből van a te számodra. Csak azt mondja Jézus, hogy add nekem a te szívedet. Semmit nem kér tőled Jézus, Isten, a szívedet kéri. De maradjunk a bemerítkezésnél. Mikor bemerítsük az embereket, akkor gyakorlatilag arról van szó, hogy a múlt élete, a szenny, a mocsok, az lemosódik az életünkről. És mikor kijössz, azért van a fehér ruha, azért van a fehér ruha szimbólum, hogy tiszta leszel. Jézus Krisztus mennyasszonya leszel. Tehát ott marad a vízbe az a régi életed, amit addig éltél, és te nekidőlsz Krisztusnak, és mostantól más életed van. Férj, feleség vagytok itten, akik férjhez mentetek, megházasodtatok, vannak, akik még nincsenek. Az Úr adja meg, hogy minél hamarabb legyen, és legyen örömötök egymásban. Volt egy időszak, amikor csak udvaroltatok egymásnak, az egy egész más lehetőség volt, de mikor összeházasodtatok, akkor együtt kellett élni, tehát gyakorlatilag felelősséget vállalni, mindent megoldani, összefogni, és a hívőknek meg imádkozni. Nagyon fontos, hogy akkor egy más élet indul el. Igaz? Tehát a bemerítkezést körülbelül, hogy így gondoljátok el, hogy bemerítkezek, és én elindulok a Krisztusnak az útján. Van egy vőlegényem, aki Krisztus, és én úgy próbálok élni, hogy a vőlegényemnek tetsző élete legyen. Jézus Krisztus oda megy keresztelő Jánoshoz, aki akkor ezt csinálta, ez volt a dolga, hogy bemerítette az embereket. Azt mondja, én be akarok merítkezni. Keresztelő János megijed, hát te vagy az Isten fia, hát te kéne engem bemerítsél, és te jössz én hozzám. Hogy én merítselek be tégedet? Itt egy nagyon csodálatos dolog történik, hogy Jézus Krisztus nem tekintetett a ranglétrájára, hogy én figyelj, hát igazad van, hogy én valami sokkal több vagyok, mint te. Nem erről szól, hanem azt mondja, engedjük,
hogy beteljesedjen az én atyámnak az akarata, és az írások beteljesedjenek. Engedjünk. Nem számít, hogy te ki vagy. Nem számít az, hogy te sokkal kisebb rangú ember vagy, mint én, de engedjük, mivel hogy most ezt te csinálod, akkor most azt neked kell engem meg bemerítened, mert én se akarok ebből kimaradni. Jézus Krisztusnak nem volt szüksége arra, hogy a bűneit lemossa az a víz. Jézus Krisztusnak nem volt arra szüksége, hogy bűnbánatot tartson. De mégis azt mondja, hogy engedjünk, hogy beteljesedjen az írás. Jézus engedte, hogy neked és nekem példa lehessen. Hogy ő nem marad ki abból a bemerítésből, amit ő kínál ma az embereknek. Dicsőség az Úrnak. Nagyon-nagyon fontos, hogy a bemerítés az nagyon-nagyon fontos és nagyon szükséges az emberek életébe, hiszen ez egy szemléletváltás. János, ugye lássuk ebben, hogy mennyire vonakodott, ő ezt nem akarta volna megtenni, nem szerette volna, de Isten azt mondja, Jézus azt mondta, hogy engedjük, hogy megtörténjen. Miért kell bemerítkezni annak, aki esetleg úgy érzi magáról, hogy ő nem is bűnös? Igaz, vagyunk itt úgy, meg én nagyon sok emberre beszélgettem már, aki úgy gondolta magáról, hogy ő nem bűnös. Van itt olyan valaki, aki nem bűnös? Nagyon fontos, hogy mindannyian bűnös háttérből, bűnös szándékkal, bűnös gondolkodással jöttünk és jövünk. Nagyon fontos, hogy ezt elismerni. Nagyon fontos, hogy tudomásul veszem, és tudok erről. És én azért vállalom a bemerítést, mert szeretnék Isten országához tartozni. Szeretném a vőlegényt, hogy az én vőlegényem legyen Jézus Krisztus. Hogy jöjjön vissza értem is. Mert Jézus csak a mennyasszonyáé fog visszajönni. Ha nem vagy az, nem fog visszajönni érted. Visszajön, de te itt maradsz. Legyél a mennyasszonya Jézusnak. Ez meg van írva, tudjátok, nem magamtól mondom ezeket, hanem ezt Isten igéje mondja. Dicsőség az Istennek. Máté 3:16. Figyeljétek itten, mit mond Jézus. Nagyon fontos ez az üzenet, hogy ugyanezt az igét folytassuk tovább, a 3. rész, a 16. verset fogom felolvasni. És Jézus, figyeljétek, és Jézus megkeresztelkedvén azonnal kijöve a vízből, és imé az egek megnyilatkozának néki, és az ő látá az Istennek lelkét alájönni, mint egy galambot, és őre szállani. Figyeljétek, nagyon csodálatos dolog történik itt. Jézus bemerítkezik, és azonnal jön a Szentlélek is betölti. És megérinti, és rászáll. És ez egy csodálatos bizonyság, hogy mikor az ember megkeresztelkedik, bemerítkezik, és te fogadást tettél, hogy te Jézus Krisztust hívtad az életedbe, és te őneki akarsz szolgálni, a bemerítés után jön az Isten lelke. Nincs vége ottan, hogy te egy emberke vagy, aki bemártóztál, és figyelj, én is akarok bemártózni, belépek hozzátok. Nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy jön az isteni áldás az életedre. Egyszerűen érezni fogod, hogy más ember leszel. Ugyanaz lesz a neved, ugyanaz lesz minden a családod is, de érezni fogod, hogy Isten valamilyen csodálatos módon már a te családodnak része, a te házadnak lakója, és ott van, és segít, és megold. Mert a Szent Szellem, a Szent Lélek, az rászáll az emberre. Jézus Krisztusra rászállott azonnal, ahogy kijött a vízből. Dicsőség az Úrnak is. Attól a perctől kezdve, ahogy egy ember bemerítkezik és kijössz a vízből, nem tudom, el tudná mondani az valaki, aki itt bemerítkezett, hogy milyen érzés volt kijönni a vízből. Hát én tudnák erről nagyon sokat mondani az én magam részéről. Én olyan boldog voltam, hogy én azt hittem, hogy nem is ezen a földön vagyok. Olyan érzést,
csak akkor lehet átélni egyszer az életbe. Aki őszinte szívvel adta oda akkor magát a vőlegénynek, aki szerelmes volt a vőlegénybe, és belementették a vízbe, és kijöttél, azt az érzést nem lehet megmagyarázni. Nincs szó rá, nincsenek szavak rá. Én nem tudnám nektek elmagyarázni, hogy én mit éreztem. Tessék? Igen? Dicsőség az Úrnak, így van. Halleluja. De van itt egy testvérünk, a Máté testvérünk, ami után ő kijött a vízből, ő nem bírt szó nélkül maradni. Ő elkezdte felemelni a kezét, és elkezdte dicsőíteni az Istent. És azt mondta, dicsőség az Istennek, hogy eljött ez a pillanat, hogy én megújulottam, és meg tudtam keresztelkedni. Itt van, állj fel, Máté testvérem, lássanak téged. Dicsőség az Úrnak. Ezt az érzést ő tudná igazából elmagyarázni, mi csak láttuk ezt. Dicsőség az Úrnak, hogy láthattuk ezeket a dolgokat, de több testvérem van itten, aki ugyanúgy el tudná mondani, mikor bemerítkeztek mellett a Tibi testvérem, hátul a két feleség, hogy egyszerűen ez csodálatos érzés és csodálatos dolog Isten jelenlétébe bemenni azután, miután az ember kijött a vízből. Tehát nagyon fontos, hogy Istenre, Jézus Krisztusra rászállott az a galamb. És mit tett ott az Isten akkor? Bizonyságot tett. Figyeljétek tovább majd az igét. Azt mondja a 17. vers. És íme egy égi hang, ezt mondja vala. Ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Dicsőség az Istennek. Ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Tudjátok, csodálatos dolgok történnek, és ez a szívet kell, hogy érezze. Ez szívbeli megtérés. Adom a szívemet hozzá, hogy egyszerűen Isten bizonyságot tesz felőlem, hogy igen, mostantól te az én gyermekem vagy. Aki bemerítkezik, aki egyszerűen fogadja, vállalja Jézus Krisztust. Fogadtad az életedbe, hogy ő a királyod legyen, és mindened legyen az életedbe. Adja meg az Úr ma, hogy ez megtörténjen, hogy legyen ő a te királyod és a te mindened. Dicsőség a nagy Istennek. Jézus Krisztus, ő volt a békességnek a nagy fejedelme. Mégis kivont karddal kellett jönnie. Tudjátok, hogy mennyi problémák történtek akkor, mikor Jézus Krisztus miután ott volt, és egyszerűen lázadások történtek körülötte, vigyáztak, féltek tőle az emberek. Tudjátok, hogy miért kellett meghalni Jézusnak? Mert féltek tőle. Minél hamarabb meg akartak tőle szabadulni, mert a zsidóság, az írástudó emberek féltek tőle. Te miután bemerítkezel, és Isten gyermekévé válsz, félnek majd tőled az emberek. Olyan isteni dicsőség lesz az életeden, hogy még tekintélyed is lesz, mert vigyázni fognak az emberek veled, hogy hogy beszéljenek veled. Mert Krisztus dicsősége, ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm. Ő az én gyermekem, úgy tekintsétek. És bizonyságot ad a másnak, aki beszél veled, hogy vigyázz, mert ez az én szolgám, ez az én gyermekem, aki kimerte kiáltani akárhány ember előtt, hogy igen, én vállalom, hogy Krisztus lesz az én megváltom. Krisztus az én szabadítom. Én vállaltam. És Jézus Krisztust, ha te vállaltad, tudod, mi fog történni? Ő is vállal téged. Dicsőség az Istennek. Ő is vállalni fog téged. A szeretet ez ilyen. Hallottam egy gyönyörű bizonyságot itten, azt hiszem a Visnyovszky Péter mondta, hogy egyik ember meghalt, egy fiatalember az, hogy a másik ember életét megmentse. Én egy ugyanilyen tudok, és ezt hoztam el nektek. Azért mondom, hogy mindenki megközelítette, amit akartam mondani. A fiatalember ugyanaz történt, hogy lássa az ő barátját, aki lelki barátja volt, aki testvére volt így lelkileg, és nagyon szerették egymást. Látta, hogy kapott egy lövést. Ő benne volt az árokban, és már ment volna, hogy megszabadítsa, és a kapitány kiáltott rá, megfogta, visszarántottál. Ne, hát megőrültél. Hát te is oda akarsz menni, meg akarsz halni. Hát nem látod, hogy zúdulnak, a golyó zápor van, és te mész? Igen, megyek. Menni fogok. Nem mész sehova, és rántotta vissza. Hát nem engedem, hogy ilyen hülyén elveszítsd az életedet.
És tudjátok, amikor nem figyelt a kapitány, azután azonnal oda ment. Azonnal oda ment a barátjához, és tudjátok, hogy mit mondott a barátja neki? Persze, ugyanaz történt, amit a kapitány mondott. Mire odaért, már kapott is egy golyót. De megfogta a barátját, és visszahúzta ide az árokba. Mikor oda ment a barátjához, tudjátok, mit mondott neki a barátja? Tudtam, hogy értem fogsz jönni. És akkor visszamegy a kapitányhoz, és kapitány mondja neki, hogy megérte, most te is meghalsz. És azt mondott, megérte. Hát miért? Mert a barátom, mikor még odaértem, életbe volt, és azt mondta, hogy tudta, hogy érte fogok menni. Ha nem tettem volna, meg csalódott volna bennem. Megérte. Figyelitek, Jézus Krisztus ezt életét adta, érted? És ő azt mondta, hogy megérte. De te, hogy miután bemerítkezel, és vállalod őt, és szereted az Istent, és egyszerűen a szívedből jönnek ezek a dolgok, hogy megújulsz és megtérsz, Jézus Krisztus a mennybe fogja kiáltani, hogy megérte. Megérte elmenni és meghalni, érted? Megérte, mert itt vannak ezek a fehér ruhások, akik itt ma megújulnak, megújítsák a szövetséget velem, és vállalják az én nevemet. Megérte. És olyankor tudod, a gonosz, a sátán visszacurikol, visszamegy és visszahúzódik, mert elveszített téged akkor ő. És nyertél egy életet. Nyertél egy örök életet. Dicsőség a nagy Istennek. Nem éri meg ezt elhagyni és kihagyni. Nem éri meg. Tudjátok, én most 15 éve merítkeztem be, de azóta csak egy dolgot bántam meg, hogy miért nem hamarabb merítkeztem be. Ezt bántam meg. Mert amiután én bemerítkeztem, Krisztussal jártam, az életem el van rejtve a Krisztusban. Ő bennünk él. Mi meg vele élünk. Dicsőség az Úrnak. És ez neked is lehetőséged van rá. Ne hagyja ki senki. Nem arra hívunk téged, hogy bemerítkezz, hanem arra hívunk téged, hogy térjél meg. Fogadd be az életedbe a mindenség, a dicsőség urát. Azt a dicsőség urát, aki a dicsőséget hozta el a mennyből, neked is, nekem. Azt fogadd be, és engedd. Nagyon tetszett, ahogy mondta az Ernő pásztor testvérünk, hogy ne te akarjál megváltozni, mert nem tudsz. Nem tudunk megváltozni, hanem Jézus Krisztusnak enged, hogy az ő kegyelme által megváltoztasson téged. És ezt tudod, hogy hol fog történni? Mikor bemész az Isten dicsőségébe, az ő jelenlétébe. Ott egyszerűen változnod kell, ha akarsz. Mert ott egyszerűen érezni fogod annak a súlyát, hogy mi van benned, és ez nem jó. És ezt akarsz tőle megszabadulni. Mert a dicsőség ez ilyen. Ott van megoldás. Dicsőség a nagy Istennek. Szabad leszel. Szabad. Olyan szabad, akiről a fiú beszél. Akit a fiú megszabadít, az valósággal szabad lesz. Egy picit csak még kitérek arra, hogy azok az emberek, akik nem vállalják a bemerítést, és nem tudnak megtérni, azok még most úgy gondolják, hogy ők szabad emberek. És azért nem akarnak bemerítkezni, hogy nehogy nekem megmondja valaki, hogy utána mit kell csinálni. Nagyon röviden fogok erről beszélni, mert látom én, hogy az idő el van telve. De a szabadság, az a szabadság, amire azok az emberek gondolnak, hogy én szabad vagyok, te hívő vagy, te neked vannak korlátok, te nem tehetsz meg mindent, amit szeretnéd, de én megtehetek. Nézd, én bemegyek a kocsmába, berugok, ha akarok. Nekem senki nem mondja, hogy nekem ez nem szabad. De te menj be a kocsmába berúgni, mert neked azonnal fogják mondani, hogy te hívő, hogy te berúgtál. Csak azt mondta, olyankor szoktuk mondani, az a különbség, hogy én nem akarok bemenni a kocsmába berúgni, de te be akarsz menni. Nem be akarsz menni, hanem te vagy a fogoly, te vagy a rab, és én vagyok a szabad. Mert te nem tudsz anélkül meglenni, hogy bemenj a kocsmába, hogy ne így áll meg egy felest, de én szabad vagyok tőle, engem nem bánt, hogyha bezárt a kocsma. Akkor vagyok szabad, hogyha nyugodtan teszem az életem dolgait, igaz? Mindent szabad nekem, hát nekem nem parancsol senki. Eszem, iszom. Még a cigarettára is azt mondják az emberek, hogy ugye én szabad vagyok, nekem még szabad, neked nem szabad. És szabadnak kiáltsa meg magát az az ember, aki bemerítkezik, az kell vállalja azt, hogy én folyamatosan változom. Mert lehet maradni úgy is,
És Isten ezért nem fog haragudni rád, nem fog megverni téged, hogy te úgy maradtál, csak kimaradsz a dicsőségből. Kimaradsz abból, hogy az Atya vallást tesz rólad. Kimaradsz arról, hogy tekintélyed lesz az emberek előtt a te szavaidnak, mert nem lesz benne isteni rész. Bemerítkeztél ugyan, sőt, vállaltad, hogy te akarod, de ahogyha nem újul az életed, és nem változunk, és nem tesszük le ezeket a dolgokat, akkor nem szabadok leszünk, hanem foglyok. A szabadság akkor szabadság, amikor mindentől szabad vagy. Téged már nem érdekel, ha bezárt a dohánybolt. Szabad vagy, te nyugodtan fekszel le. Szabad ember lettél. De amíg ez korlátoz engem, hogy júj, bezárt is, én most nem értem oda, vagy szaladjál már valaki, háta még nyitva van, akkor melyik a szabad? Ki a szabad, akit Krisztus szabaddá tett? Akit Jézus Krisztus azt mondja, hogy akit a Fiú megszabadít, az valósággal szabad lesz. Dicsőség az Úrnak. Röviden még menjünk tovább ebbe a szabadságba, mert nagyon fontos. A szabadságunkhoz nagyon sokat jön a gondolkodás. Itt gondolkodik mindig, innen az agyból indul el, hogy én szabad vagyok-e, vagy nem. Törődök ezzel, hogy én valójában szabad vagyok, vagy nem. A gondolkodásodra nagyon szükséged van arra, hogy tudd, hogy szabad vagy nem vagy szabad. Nagyon fontos, hogy a gondolkodásod, hogy mire utal. Mi a szabadság? Ide leírtam magamnak egy pár dolgot, és ez nagyon fontos, és szeretném, hogyha ezeket úgy megjegyeznénk, hogy igazán a szabadság nem az emberi akaratú szabadság, mert az rab szabadság. Azt teszek, amit akarok, ez nem szabadság, hanem ez te benne vagy a rabságodba már, és onnan nem bírsz kijönni, és rávágod azt, hogy azt csinálsz, amit akarsz. Nem azt csinálsz, amit akarsz, hanem már az életed rá van kényszerítve, hogy annélkül már nem tudsz meglenni. És ezért vagy fogoly. És lassan fogsz belekerülni abba, ha még nem vagy fogoly, hogy az leszel. Nagyon fontos, hogy mi a szabadság neked. A szabadság egyedül, ha úgy gondolkodom, hogy szükségem van Jézus Krisztusra. Szükségem van a megváltásra. Szükségem van a kegyelemre, hogy én megújuljak, hogy az én bűneim, az én terheimtől szabad legyek. Hogy megszabadítson engem az Isten. Dicsőség az Istennek. Lehet választani a szabadság kettő. Van szabadság úgy, hogy választom azt, amiben eddig éltem a bűnbe. Szabad vagyok, bemegyek az éjszakába, azt csinálok, amit akarok. Senki nem parancsol nekem, van ilyen szabadság is. De én ma kívánom szívemből, hogy legyen neked a szabadságod ma Jézus. Az, aki elhozta neked a szabadságot. Az, aki azt akarja ezáltal, hogy a te szabadságodba élj úgy, hogy törődést kapsz a mennyből, hogy bizonságot kapsz a mennyből az atyától, hogy ő az én szeretett fiam, akiben én gyönyörködöm. Nagyon fontos. Te egy olyan ember lehetsz, és nem nagy erőlködés kell hozzá, csak a szívedet kell adnod hozzá. Akire még a szádon nincs a szó, és Isten már hallja azt. Meghallgat téged. Nem kell olyan dolgokhoz folyamodni, ami nem az Úrtól van, mert egyszerűen olyan áldásokban fogsz részt venni, amit nem is vártál. Csak egyszerűen azért jön, mert Isten vallást tesz rólad. A mennybe beszélik a te nevedet. A mennybe beszélnek rólad, hogy ez meg ez az ember, ebbe az utcába itt Szegeden. Nézd meg, Uram, hogy mindentől megmondta magát, és egyszerűen inkább vállalta a szegénységet. De nem vétkezett. Küldi az angyalát az Isten azonnal, menj, és ebbe az utcába látogass meg, és vidd el az áldást neki. Hadd áldjuk meg. Ezt az Istent szolgáljuk mi. Erre az Istenhez hívunk benneteket. Ez az Isten vár téged. Ez meghalt érted. Bemerítkezett, hogy neked példa legyen. Hogy ne tudd azt mondani, hát Jézus se tette meg. Jézus is megtette. És hív téged. És tudod, hogy vár Jézus téged ma? Ki vannak tárva a karjai. És azt mondja, hogy szeretlek téged. Tudod, ma nagyon kevesen mondják az emberek, hogy szeretnek téged. De Jézus ma is még azt mondja, hogy gyere, gyermekem, mert én szeretlek téged. Én vágyódom rád. Vágyódom, hogy megáldjalak. Vágyódom, hogy az én gyermekemmé tudjalak fogadni. Tudod, beszélnek ma a mennybe, most is. És lássák a mennyből a te szívedet is most. Hogy mik a döntések a szívedbe. Ellenállsz,
Vagy azt mondod, hogy atyám, én vállalom. Én szeretnék egy olyan ember lenni, akiről beszélnek a mennybe. Szeretnék egy olyan ember lenni, akit te keresel. Adom magam, a szívemet. Jézus Krisztus nem kér tőled semmit, nem kéri a pénzedet. Semmire nincs szüksége. Csak azt mondja, gyermekem, add nekem a te szívedet. A szívedben van minden. A jó és a rossz. Isten ezért kéri tőled a szívedet. Add nekem azt. Hadd éllakjak a te szívedbe. Hadd tudjalak betölteni. Hadd tudjam megáldani azt a szíved, hogy az a szíved egy öröm szív legyen. Hogy örüljön a te szíved. Tudjátok, csodálatos dolgokat kapunk Istentől. És ez jár neked. Kegyelemből. Add oda a szívedet Jézusnak. Ne legyen kérdés az. Ma az is kérdés az embereknél, hogy bemerítkezzek-e vagy nem. Én mikor átadtam az életemet feleségemmel együtt az Úrnak, ha akkor lett volna bemerítés, nem lett volna kérdés, hogy én bemerítkezek-e vagy nem. Olyan öröm volt a szívünkben, hogy mikor mentünk az autóval a bemerítés helyére, azt hittem, hogy az autó már nem is a földön jár. Énekeltünk, dicsőítettük az Urat. Fehér ruhában voltunk, de 10-15 autó mentünk egymás után. Csodálatos dolog volt. Én hiszem, hogy arról beszél a menny. És beszélni fog arról is, amikor te fogsz dönteni. Ha döntöttél a szívedbe, akkor mondd el az Úrnak most, hogy szereted őt is. Te döntöttél, neked eleged van abból, hogy az ördög ellopott tőled mindent. Ellopta a békességedet. Ellopta minden örömet az életedből. Akkor, mikor egyedül vagy, keresed a helyet, hogy hol tudj sírni. Mert úgy kesereg a te szíved néha. Nincs még eleged ebből. Hiszen Jézus azért jött, hogy örömöt hozzon neked. Jézus azért halt meg, hogy te a fájdalmaidat neki oda tudd adni. De oda kell adnom a szívemet hozzá. A szívedet kéri Jézus. Álljunk fel. Álljunk fel az Úr előtt, és énekelünk egy éneket is, az ének alatt önkéntes adományaink is hozzájárulunk. Ezzel is a mi Urunkat, Istenünket dicsérjük és magasztaljuk. Halleluja. És minden, mi benne van, te az én hűségem, te tőle, el nem távozik a bajban. Jó azokhoz az Isten, akik tiszta szívűek, akik gyönyörködnek benne, megadja kérésüket, halleluja. Isten olyan jó szám, Isten olyan jó szám, Isten olyan jó szám, mert szeret engem az én édes jó atyám. Isten olyan jó szám, Isten olyan jó szám, Isten olyan jó szám, mert szeret minket az én édes jó atyám. Ámen. Gyülekezetünk a szolgálatok részéről véget ért. Mondjuk el együtt, hogy az Úr Jézus a miénk. Ámen. Legyetek áldottak, szabadok Jézus nevében. Ámen.